Több ezren tüntettek az új alkotmány tervezete ellen és mellett Chile fővárosában, Santiagóban. A tervezetet már átadta az előkészítésben résztvevő 154 tagú testület a chilei elnöknek. A 15 millió lakosú ország népszavazáson dönt az új alkotmányról szeptemberben. A dokumentumon egy évig dolgoztak. Ha a chileiek megszavazzák, az Augusto Pinochet idején hatályba lépett alaptörvényt váltja fel.